Sziasztok, üdvözlök mindenkit, én Milán vagyok, és itt vagyok Krisztián. Sziasztok. És ma a Speedrunners nevezeti játékot fogjuk bemutatni nektek. Aki nem tudja, hogy mi ez a játék, annak azt Krisztián elmondja. Én miért? Hát mert te. Ki kell menni a képernyőben. Első pályán. Az a lényeg ennek a játéknak, hogy van két karakter, és ki kell futni a képernyőből. Koncentráció level 900. Krisztián, ez mi? A francba. De he! Jó, hát ez győztek. Vagy nem visszajövök. Honnan? Hát azt találtunk neked, hogy rossz vagy nekem. Nesze. De szép. Az igen. Oké. Semmi probléma. Azért úgy kicentizze, azért csak én tudom. Hát azt tudod, milyen random volt. Mit? Tudod, hogy milyen véletlen volt, hogy átment. Mondtad még átment? Te meg neki mész a kockának, hát te is csak úgy tudod kicentizni. De csak... Gratulálok. Kockákat szeretsz. Tényleg magától. Se. Sütj. Ez az. Kicentizod. Aha, én. Látszik. Hello. Mi van, Krisztián? Ilyenkor leszokás csúszni. Nem már. Szokás csúszni. Az Hát, magyar? Mit? Az magyar volt. Aha. Na, hogy vissza kell. Most akartam mondani, hogy nehogy visszafele csináld. Hát most miért? Mi az a bomba? Mi? Az mi? Mi? Mi volt? Kicsinyül a képernyőt, nem mondtad, hogy kapcsolja meg be. Mi videónk? Hello. Hát te tényleg hatalmas valami. Nem menj nyugodtan elsőnek. Te! Ilyenkor leszokás csúszni. Tényleg? Nem mondd már. Ahogy te mondanád. Ez a baj, nem tudsz fésülködni. Én futkosni tudok. Hello. Oké. Jó, hát tette. Hát ez tűzforró volt. De Hallod. játszani kell? De hallod, amúgy... Aha. Sima. Sima. Akár jó volt. Köszönjük, Krisztián. Hát gratulálok, anya. Most betetted a pengetűk közé a pénzre. De s anyának is van pénztárcája. Mindegy, amúgy ezt a videóból majd... Jó, nem baj ez. Utána nyugodtan egy pénzt ad. Most ez az én pénzem. Nem úgy. Azért. Miért? Ez a szar eltakarított előlem a kockáirat. Egy dobozokat. Most kéne az a kankó. Doboz. Hát, Krisztián. Ez makkod volt. Tessék. 910. De mi ez a nevetés? Ez a hihihi. Ja, és köszönöm. Tök minden nekem 1-0 elték. De jó, 3-at játszunk. Hát igen, amikor BO5-nek mondjuk akkor olyan hosszú. Akkor meg BO3-nak akkor meg rövid. Óhe.
Doboz. Menjél! Menjél! Csak egy kicsi kell! Ez az! Ó. Te akartad. Én. Nehogy odaragd ezt a... Jó, nem. Hello. Igazából nem is lehet letenni egyből. Várni kell egy kicsit még. Azon. De érted, csúszol amúgy. Ez nem baj ez. Hoppá. Jó van. Kicentizzi. Hát igen, a jég az egyáltalán nem csúszik. Gratulálok. Ó, mi van, Krisztián? Mi? Mi van? Használd fel, ha felmered. Nem fel. Ó, nem áll! De hova mész? Nem így már. Gyere vissza. Ó! Ezt kaptam még egyet, lap. Aha, mit ninjázolod? Halló? Istenem! De már, mert neked van még egyet. Még egy nem. Vagyis hát van, neked. Nem csak egy volt eddig. Úristen. Hát ezt benézted. Hát ez be. Gyerünk. Hoppára. De... Nem áll, Krisztián. Ezt hogy tehetted ezt velem? Már megint a bombánál járunk? Aha. Ó, nem áll. Júj. Személytelek vagyok. Jaj. Attól még én vagyok elő, szóval. Jaj. Hoppára. Jaj. Jaj. Menjél már. Nem akarok nyelni. Gyerünk. Na most mit vettél? Jó. Ez mi volt? Nem tudom, azt hiszem te is elnyomtad. Hova kicsinyül már a képernyő? Hát ennél még kisebb lesz. Le! És túlcsúsztam! What? Azt láttad? Ah. Kiestem a képernyőből. Doboz. Fussál meg, ne álljál nekem. Már megint kim voltam a képernyőből. De gondolom, hogy nem. Szerintem jobbra meg balra lehet csak. Menj. És ott van. Szép. Hát én kicsi képernyőn nem álltok működni. Elől kell futni mindig. Tényleg nem ugra. De ilyenkor milyen nagynak néz ki már a képernyő? Ja. Én hol vagyok? Doboz. És átcsúsztam. Jó van, persze, még fél óráig izél még, jó? Csába, nem úgy kellett volna. Menjen! Nem adom fel! Ja. Jó, oké, az elsőt te győzted. Jöjjön a következő. Na. Itt vagyunk a következő pályán. Várj, ez kedvenc pálya. Doboz. Ezt tudod, hogy melyik? Doboz. Tudod, hogy melyik pálya? Fuss! Ez a... Hoppá. Amin kb. 20-szor mentünk el. Ja, megvan melyik pálya. Hoppáré. Ja, megvan melyik pálya, megvan. Hát igen, ezt már 8-szor mentett körülbelül. Ó, hát hova megyek? Ja, jó van, megvan, már tudom melyik ez a pálya.
Én hogy jegyek be előbb? Ez az, doboz. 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 Mi majd nincsázok, az? Már. Hát világít fesztenet kell. Mi? Nem. Látod, blokkolva, érted? Egy kilométerre mentem el fölötte, de blokkoltam. Hát, visztem. Őszinte részvétem. Majdnem. Hello. Én ezt nem láttam, hogy miért nem... mindegy. Miért álltál meg? Nem akartam megállni, csak beleakadtam abba a szarba. Pedig túl erősen nyomtam az abet. Ezután Rocket League-ezünk. Amit videó után. Aha. Meg rohadtul semmit nem beszélünk már a koncentrációhoz. Nem baj, most mit beszéljünk? I don't know. Ne! Jó. Izgalmakkal telepítve. Doboz! Nem megnyújtom. Nem akart. Gratulálok. És ne! Ne már! Jaj, hova ugrok? Ez az! Jaj. Megint levertem az összes ládát. Ez jó. Ládák blokkolva. És úgy benyomjuk a nitrót. Menj, ez az! Nem megyek fel oda, még tartom a játék. Ja. Hú. Egyébként Steamen akciós a játék és nyugodtan meg lehet venni. Kemény 10 euró. Nem, egyébként csak 7,5. Szóval, hogyha van kedvetek és pénzetek, akkor vegyétek meg. Mi? Persze. Köszönöm. Majdnem. Ahelyett leütöm az összeset. Fussál kicsi egy szarvunk. Rossz gombot nyomtam. Menjél! Nem sok kell már! Menjél! Gyerünk! Meg lesz! Dobozom! De mi? Legugoltam! Ez szerintem? Ne! Menjél! Léci, nem ezt gondoltam. Ez az... Ne! Ezt láttad? Ne! Erre majd be kell zoomolni. Jó. Majd lelassítom.
Az szép volt. Gyerünk. Gyerünk. Ó, neked több speeded van. Te lássál! Gyerünk. Gyerünk. Menjél. Elnézted. Vagyis be. Bocsánat. Nem már. Fussál, fussál, fussál. Fussál. Ezt benézted. Fú! Nem ugrott! Menjél, már csak egy kicsike, kerül. Ez az! Igen! De amúgy ilyenkor mi van? Ja, utána kell menni, aki előbb fut. Mit? Hát gondolom. Hát akkor te győzted az egészbe, jó. A 3-at. Vagy nem? Vagy nem? Szerintem nem, mert az előzőt te győzted. Akkor még egy. Aha, és most a harmadik pályán. És megyünk tovább. Pipóni. Oké, na. Koston. Tök amúgy érzem a harmadik pályán, amúgy, de nem baj. Súcs! Oh, majdnem. Itt kellett menni egyáltalán? Igen. Hát de... Ne! Csak akkor mondom, hogy belemész a tüskébe, automatikusán meghal. Mi? Mert? Nem vagy ilyen játékmódot állítottál be nekem. Nem. Tudod, hogy nem tudok játszani. Nem. Jó van. Nem! Futok vissza. Nem akarok veszíteni. Azt esek. Ó. Láttad azt a tömérdek mennyiségű nitrót, vagy turbót, vagy mi? Az mi? Összenyomtalak. Nem azt mondtad, hogy meghaltam? Mondtam, hogy vicceltem. Igen? De... Na, de most meghaltál volna egyből, azt mondja 2, 1 nekem. 2 nekem, pontosabban. Igen. Nem másodban. Ne itt hatom meg az előbb, jó? Jó. Ne! Szutálom! Ne! Meglövösült a izén. Lövésed. De... Mi van, hogyha valaki túlmegy azon? De már megint. Úgy szépen végig pattogsz. Hát Krisztián, gyönyörű van. Doboz! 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 Ó! Hallod? Nyomtam a kukolás gombot, csak úgy mondom. Hát gyorsabb voltam. Hát rohadtul nem megnyomtam folyamatosan. Amíg megnyomtam, hogy hogy elkapjalak, akkor már nyomtam. De azok mik voltak, láttad? Hát, Tényleg Krisztián. most miért várt meg? Mert rendes vagyok. Én meg műzékecsökségből rácsinálok a szarkampót. Hát igen. Mik azok a... Lát a blokkot! Gyere ide! Hát, Ez igen!
De ezzel máskor ilyenkor nem megáll. Nem áll, de ne! Nem jó. Pókember! Hát, szép volt. Így volt. A csatát megnyerted, de a háborút még nem. Találkozunk a legközelebbi videóban. Ha tetszett a videó, akkor dobjatok egy lájkot, és ne feledkezzetek feliratkozni. Én Milán voltam. Sziasztok! Sziasztok!